Szóval ott fejeztük be, hogy hát Sebastian megkért, hogy látogassam meg az Undercraftot vele, vagy Undercraftot vele. Úgyhogy lemegyünk, aztán megnézzük, hogy mit mutat nekünk. Elég menő szerintem a bejárat. Ugye ezt találta ezt haverja Omnis, és úgy nevezte, hogy Undercraft. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her. Igazából itt játszottak I valamit. should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. Nem mondjam el senkinek, hogy itt van ez a hely. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The gaunts are full of Jól értelmeztem, hogy Omnis vak. Köszi, meg vagyok egyébként. Így mozgalmasak a napjaim és veled. Mi a helyzet? Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Salazar egyik mordekárosnak a leszármazottja, Omnis. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to. Mit tudom én, most így hirtelen nem tudtam értelmezni, hogy mit mond. Practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Én azt mondom, hogy itt már a választási lehetőségek fontosak. Az a baj, hogy én még úgy nem játszottam ki a játékot, hogy ne szerezzem meg hát a nagyon durva spellt, amit majd látni fogtok. És félek, hogy ha rosszul döntök, és hogy kimaradok úgymond a buliból, akkor nem tanítja meg nekem ezt a spellt. Úgyhogy mindenféleképp azt fogunk ragaszkodni, hogy azt keltsük Sebastian felé, vagy az érdeklődést, hogy akkor érdekel minket ez az egész, amivel ő is foglalkozik, hogy hát ja, ilyen sötétebb spellekkel, és nem szeretném, hogy ezt ne kapjuk meg, de nem tudom, hogy van-e rá esély, hogy nem kapod meg, de nem tudom. Most például a Confringót mondja el, hogy micsoda. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. És hogy itt biztonságban meg tudja nekünk tanítani ezeket a spelleket. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Ezek mind ilyen tiltott spellek egyébként. You're getting it. Ready to actually try it out? És most ki is tudjuk próbálni. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Igazából a Confringo az majdnem olyan, mint az Incendiary, ahogy nem tudom bárhogy ejtik. Annyi különbséggel, hogy ez long range-ben is damage-el. Ez is fire-based attack, ugyanúgy, mint hol van? Ez. Csak ez, látjátok, hogy ez inkább közelre. Utána még egy picit sebzi, és nem tudom, ez is sebzi egy picit? Igen. Szóval ez a jobb. Ez a jobb.
farther than that of a spell like Incendio. Igen, most is mondja el, hogy ez egy kicsit messzebbre is. Hoppá. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that Szóval a spell that's Confringo addictive. a baszóbb verziója az Incendio-nak. Micsoda? Jó, hát I'm ready for more spells like This is this. exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound Most up elmondjuk after the neki, dragon hogy attack. mi There was voltunk this ugye portal key that... Gringottsban. To Gringotts? Well, it's all a Ugye bit bankban. convoluted. I'm listening. És hogyha nem mondjuk el neki? Elmondhatjuk. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of this secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Most mondtuk el, hogy az ősi mágiát látjuk. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Most visszamegyünk, aztán majd hív, hogyha kellek. Hello, Sebastian. És a barátja, Omnis, látta, hogy kijöttünk. I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Igen. Elmondjuk neki az igazat, hogy amúgy Sebastian mutatta meg nekünk. Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Szóval az apja a haverja az igazgatónak. Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one.
He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Igen, ő vak. Very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian Tehát gets jól himself in enough értelmeztem. trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an Na ez az információ, ami a 3 végigjátszásom során így elkerülte a figyelmemet például. Tök furi. Na jó. Van egy új questünk. If only a new student were to help me with my sad predicament. Room of Requirements. Ez is egy fontos dolog. Azt nem tudom, hogy igen, ez a legközelebbi. And you also went on to do the exact same thing. I wouldn't think Black Hop. would mind someone telling you. Well, I'd appreciate it not happening again. Akkor föl kell menni, gondolom. Mert hogy arra fele volt, itt is van egy ilyen leviószás dolog. Revelio. Jó helyre jövünk? Jó helyre jövünk. You got caught up in that Hogsmeade attack. Ha, ott pittyeg. Csilingel. Na. Professor Weasley? Ja, ugye Weasley hívott minket ide. Somewhere away from prying eyes. És megnyílt egy szoba. Egyszer csak a semmiből. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Szóval találtunk egy ilyen titkos szobát. What is Roxfordban. This is the room of Ez a szükség szobája. It only appears when one is in real És ez csak akkor Ordinarily, a student might stumble fedődik föl, amikor upon it szükségünk van rá. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past. Azért jelent meg előttünk ez a szoba, mert hogy tök üres volt, és gondolkoztunk pont azon, hogy mi az, ami kéne. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Hát akkor pakoljuk arrébb a székeket, nem egyszerűbb? Hát most nem ár. This presents the Azért nem olyan nehéz egy szék. opportunity to teach you Elkezdjük az elejétől, ketten, spell. 3 perc múlva végzünk. Evanesco-t kell használni, és eltünteti a dolgokat a szobában. Jelen esetben a székeket. Úgy van. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Mindjárt berakjuk az Evanesco-t is ide. Most nézem, hogy még egy nyílt nekünk. Van olyan, amit nem használunk? Nem, mindegyiket használjuk. Ezt mikor nyitottuk meg?
Mert hogy amúgy vannak talent pontjaink, de hogy ezt még nem használtuk, vagy felhasználtuk már? Ez hol is volt? Az a spellnél volt csak simán? Nem. Akkor a core-nál. Csak egy adódott hozzá elvileg. Ja nem, mert itt van az első és itt a második, és akkor itt lesz majd az utolsó. Jó. Ez jó tudni. Akkor még tudjuk használni több... Vagy tudunk használni többet akkor. Nem Reparo. És kaptunk holdköveket is. Moonstone-okat. De hogy ez később majd elmondja, hogy mire jó. Itt egy lap. Hát igazából ezek ilyen collectible-ök. Megtalálta a régi iskolatáskáját. Még megtaláljuk Deeket. Addig fedezzem fel a termet. Itt van valami. Gondolom föl kell menni. A ládához. Ui. Igen, és akkor tovább. Money? Nem. Kávés. Csésze. De várjunk csak, itt valahogy tovább lehet menni, mert ott jelzi az utat. Ja, itt van a... Amit el kéne tüntetni. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not. That's not helpful, you worthless pile of. Szegény. Ez is ilyen collectible, ami ott van. Ezeket nem hiszem, hogy felveszem, mert az egy másik mentés. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. What was that? Itt egy aranycikesz. Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Nem lehet elkapni az aranycikeszt? Ez mi? Ja. Revelio. Hát itt igazából nincs semmi sem. Akkor miért jöttünk be ide? Vagy a cikesz miatt? Nem lehet magunkhoz hívni a Kióval? Nem. Ott van. Nem lehet. Viszont ott van egy láda. Várjunk csak. Nem. Akkor használjuk a konfigot. Nem. Azzal sem engedi. Akkor hogy lehet oda bejutni? Valamiért ide bejutottunk. És itt nem lehet átmászni, hogyha ezt ide behúzom? Nem. Nem lehet átmászni. Viszont itt meg nem lehet semmit sem csinálni. Még venisálni se engedi, ugye? Nem.
Hát akkor nem tudom, hogy ezt a részt hogy kell, úgyhogy skippeljük. Sajnálom. I hope that house elf can find us in here. Megtaláltuk Deeket. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. Tehát másodévesként találkozott Deekkel, és azóta barátok. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Akkor most találjuk ki, hogy hogy nézzen ki a szoba. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Ott is van. Ez elég jól meg van csinálva. Ez tetszett. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. Na, ez az, ami kell nekünk. Unfamiliar items of clothing. Szóval ismeretlen tárgyakat felderít. És nekünk van is olyanunk. Nem, de volt. Vagy nem volt? Úgy emlékeztem, hogy volt olyanunk. Biztosan. I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Na, egy újabb spell. Conjuring. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see.
Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Szóval... Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potions station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Szóval kell egy potion station-t, meg egy mit mondott? Potting table-t leraknunk, úgymond. És ha mondjuk itt van egy na mindegy. Szóval, hogy ezeket az itemeket, ezeket a tárgyakat el tudjuk veniselni, mint ahogy például előzőleg a székeket, és azért ugye kapunk holdkövetet, moonstone-t. És ugye a moonstone-ok, tehát moonstone-okba kerülnek azok, hogy mi lerakjuk az új tárgyakat, és hogy amúgy kint is lehet bányászni úgymond moonstone-t a hegyekben, per dombokon, bár igazából szerintem bárhol, amivel már találkoztunk a stream során, és de ugye lehet vásárolni is, ami szerintem teljesen hülyeség, bocsánat. Úgyhogy ezek vannak. De most viszont használni kell ezt az új spellt nekünk. Amivel ugye megidézzük a tárgyakat. De most akkor kétszer rakta oda ezt. Se baj. Tehát potionsnél van a potting table. És itt van a small. T alakú, meg medium. Aha. Jó, hát akkor small, legyen lila. Vagy legyen a aranyszínű, az jobb. Ezzel lehet rotétálni? Igen, csak nem fér el. Jó. Hol a bejárat? Most attól függ, tehát úgy rakjuk le, ahol a bejárat. Szerintem ott, ahol dík áll. És ez lesz a potting table. Akkor legyenek itt a potting table-ök, nem? Legyen 2 is. Vagy nem tudom, hogy van-e annyink, úgyhogy... Nem akarom, hogy ne tudjuk megcsinálni a missiont ez miatt. Lerakunk akkor egy izét is. Én nem potting table, előbb mit raktunk le? Potion table-t, akkor ez a potting table. De azt meg... Jó, akkor legyen itt. Én oda akarom rakni. Én ide akarom rakni, ez helyébe. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. De várj csak, én már nem értem ezt. Nem leraktuk előbb? Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Szóval, hogy mi van? De leraktuk, itt van a potion table, meg itt a potting table. De akkor... Akkor ez miért világít, hogy itt még ez is új, értem. Jó. Akkor ebből is van ugye medium, meg large. Desk of description. Jó, hát ezt azt úgy csinálni, hogy akkor veniseljük ezt. Meg ezt. És akkor a potting table... bocsánat. Igen, a potting table-t átrakjuk ide jobbra.
Valahogy így. És akkor a... Na! Garlic professzor meg akarja tanítani a Wingardium Leviosa-t nekünk. Ezt, Desk of Description. Ezt kell ide raknom a bejárathoz, hogy amikor bejövünk, akkor ott legyen rögtön. Így bejövök, és már ott is van. Meg van ez a szövő dolog is, de azt mindegy, ezt majd később. Mert nézzétek, van ilyen, hogy az nincsen? Az itt lesz majd, csak aha, a loom. Azt majd később mutatja meg nekünk. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of kell moonstone nekünk most, de hát ez van egy csomó. Outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Mindegy. Ezek a képek nem kellenek. Van még valami? Itt egy szék. Meg itt van ez. Van még valami? A szobában nincsen. Csak az, amit mi raktunk le. Ugye? Ugye? I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Tehát több potion table-t, meg potting table-t le tudunk rakni. Nyilván ugye akkor több növényt tudunk termeszteni, vagy mondjuk egy adott növényből hamarabb tudunk többet termelni, vagy termeszteni. Úgyhogy van még egyébként dekoráció ezen kívül. Most itt tömén lerakunk, hát mondjuk a tükörnek semmi értelme, nincs képeket, meg szőnyeget, az is hülyeség szerintem. Mindegy, így végighúzzuk az egerünket, hogy akkor megnéztük. Szerintem most tök hülyeség ilyeneket lerakni, de muszáj, ez a baj. Lerakunk képeket. Wall decoration, meg floor decoration kell. Lerakjuk az 1, 2, 3, 4, 5, aha, hát valamennyi képet lerakunk. Itt tudom én. Itt egyet. Change size az Y-nal meg az X-el, hát. Van ilyen nagyon-nagyon nagy is. Elég ilyen kicsi. Ó, és van ilyen. De hogy így tudom lerakni őket. Ide meg lerakunk egy nagyot. Ide meg még egy kicsit. Szuper. Igazi dekoratőr vagyok. És akkor kell a floorra is. Hát azt szerintem a szék is, nem? Meg az ilyen asztalok. Ennek semmi értelme nincs. Csak foglalja helyet. Akkor legyen legalább ilyen aranyszínű. És ebből is van change size. Van ilyen pici. Meg ilyen hatalmas, nagy. Ennek semmi értelme nincs. Akkor azt rakjuk így ide. Valahogy. Nem engedi. Egyiket. Másikat ide akarom rakni. De nem engedi. De miért nem engedi? Ennyire kicsi itt a hely. Mindegy. Akkor a másikat ide. De bejárathoz is rakunk egyet.
Rakjunk ide is egyet. Meg még egy darabot kell. Azt legyen ide akkor. Hogy van? Ide. Úgy van. Persze. Ez nem túl sok. Nem lehet törölni most? Ha, cheat. Szia. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. Megtanulunk még egy spellt, amivel meg tudjuk változtatni a már lerakott tárgyaknak a színét, textúráját, meg ilyen hülyeségeket. Gondolom, hogy azt is, hogy mekkora legyen a mérete. Hát ez gyakorlatilag amúgy tutoriál. Ez az altering spell. Hát, de most nem, semmelyiket nem akarom, az a baj. Az a baj, semmelyiket nem akarom. Mindegy. Rakjunk le egy új potting table-t ide. Mondjuk lilában. Itt lesznek a potting table-eim, így sorba. És ezt fogjuk megváltoztatni. És akkor azt írja, hogy a style an item. Gondolom ez a stílusa. F-fel kell a change color. Ilyen aranyszínűre, így. És a size, hát itt pont nem tudjuk a size-ot. Sajnos. Confirm. Akkor 2 már megvan. És akkor valamelyiknek a méretét mondjuk rakjuk le. Wow. Ennek is lehet? Na mindegy. Hát változtassuk meg ezt, aztán jó van. Aha, ott van change size, ilyen kis pici. És most visszaváltoztatjuk. Ne, most mit csinál? Amit előbb is néztünk. Tehát meg tudjuk változtatni a színét a falnak. Hű, de nagyon jó. Most nem sikerült? Ja, értem. Ja, de balkoni or the floor kell. Akkor jön a balkoni. Ez a balkoni, ugye? Akkor legyen a floor az egyszerűbb. Ezek nekem nem tetszenek, nekem az alap tetszik. Mindegy, jó lesz ez. Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Persze, már is megyünk. Csak minél hamarabb szabaduljunk innen, mert unalmasak ezek a tutoriálok. A hangulatát meg lehet változtatni a szobának. Legyen az a something natural and earthy. I'd like the room to feel natural and earthy as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. Hát ilyen zöldesebb árnyalatú lett a fény.
Ennyi igazából. De jó lesz ez. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have Bármikor meg lehet változtatni a hangulatát a szobának. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Na tessék. Egy újabb szoba nyílt ki. Sőt. Még jobban. Azt a mindenit. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to Spellcastingot customize the space further, na nem már, azért itt nem fogok gyakorolni. you'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. És mégis hogy tudnám gyakorolni a spelljeimet itt? Ha még lennének bábuk, amiket lehet használni. Seasonal decorations. Ezek miért nem? A chestbe kell találni. Jó. Hát lerakunk még pár izét, potting table-t. Most már a normális izébe, alakba. De viszont... nem fér el. Így jó lesz. Elférünk itt? Elférünk. Szerintem 3 darab elég. Meg akkor lerakunk még 3 ilyen bájtal főzőt. Jaj. Én csak úgy akarom lerakni, ahogy ott van. Igen. Ott hogy van? Így. Most így lesz. És egyenlőre ennyit tudunk csinálni. Jó. És akkor itt igazából bármit lehet, de most egyenlőre csak ezt tudjuk, úgyhogy... az meg nekünk nem kell. Van 8 darab belőle, Wiggenweld Potionből. És most mit kell csinálni? Ki kell menni csak innen? Vagy megnézni az új szobát, ami kinyílt? Amit soha nem fogunk használni kb? Hát jó, gyönyörű. Mehetünk tovább. Gondolom, akkor ki kell menni innen. Na szuper. Úgyhogy... most hova kell mennünk? Map Chamberhöz. Lefele kell menni? Lefele. Ez kb. Ezen a szinten van. Na, a Map Chamberhöz csak beszélni Professzor Figgel. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ja igen, mert ő Londonban Ranted volt. on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins.
Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Most elmeséljük, hogy mi Anyway, he told történt. me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Szóval ugye a Hogwarts, vagyis Roxford alatt van egy hatalmas nagy szoba, ugye a térképcsarnok, ahol ugye voltunk, és most megmutatjuk neki a térképcsarnokot. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently. Hogy lehet sétálni, mert annyira idegesítő, hogy mi gyorsabbak vagyunk. C betű. Én már minden nyomogattam, csak azt nem. Mondjuk most pont nem engedi. Ja, hogy hosszan kell nyomni. Vagy nem. Bagos. Hát ugye ez a könyv kell ide. Ugye mondta a Rackham professzor, hogy aki ugye ott a képen beszélt a csarnokban, hogy kell egy könyv ide, helyezzük be, vagyis hogy nem helyezzük be, hanem hogy hozzuk ide, és akkor utána jöjjünk vissza. Vagyis na, találjuk meg és hozzuk vissza. This looks promising. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Egy hatalmas nagy térkép van alattunk. If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials Van 4 próba. complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Pensive memory? Hát az volt, hogy hogy elrejtette a Gringottsba? Igen, hogy elrejtették ezt az ősi mágiát. Vagy hát, ja, hogy egy kislány volt, és akkor szegénység volt, mert hogy ugye
nem esett az eső már mióta, már víz sem volt, meg stb. És akkor ők jöttek, és ők így csicsú, minden jó. Ugye? Nem? Precisely. Charles Nem is ez another of volt. the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep. És hogy aki érdemes rá, az fogja megtalálni a választ arra, hogy mégis mi ez a Ancient Magic. None of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall. Hogy nehogy rossz kezekbe kerüljön, ugye? They will test Ja. your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is great news indeed. Szóval, hogy... Young friend, do you trust Professor Fig? Hogy goblinok is meg akarják szerezni ezt a... And all you have already valamit. accomplished. We shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Az első trial, az itt van alattunk, és jelzi. Valamilyen torony. It's not far. You may have seen it yourself. Ez nem a Bagoly torony. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Vagy nem az? Find you at the tower as soon as I can. Nem az. Be careful and do not tell anyone where you're going. Nem, ez azt hittem, hogy ez a Hogwarts, és hogy a Roxforton belül van, de nem. Roxfort után van. Fönt. Vagy nem? Pont, hogy lent van. Wow. Fordítva néztem a mapet. Nem, fönt van, jól mondtam én. Igen, itt. Hát ott még nem voltam. Viszont itt közel vagyunk. Most már ugye van seprünk is, úgyhogy tudunk repülni. Ja, itt voltunk ugye legutóbb. Vagy legutóbb? Az előző streamben. Tényleg, és vajon a seprűs csávó az hívott már? Hogy mehetünk fejleszteni a seprünket? Majd mindjárt megnézzük. Egyelőre menjünk el addig. Meg is érkeztünk. Meg itt van egy hoppont. Intriguing place, Zanbakar's tower. Lovely view, I'd imagine. Nem kaptunk tőle. Vagy de, ő, nem.
Adam Kogava, Professor Garlic. Hobballonzeszka. Perry Pippin. Ez se ő. Ja, nem, még nem tudjuk akkor fejleszteni. Sajnos. Over here. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in Disillusionment charmot használjuk. Quickly now. Csak itt mutatja, hogy ha közel megyünk egy enemyhez, akkor használjuk a Patrificus Totaluszt, ami hát igazából egy milliatak. Gyakorlatilag ilyen stealthbe tudjuk megölni őket. Kővé dermednek. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Petrificus Totalis. Csak hogy gyakorlatilag ennyi. Well done. Itt valaki észrevett minket. Kicsit. Sokan vannak, nagyon. Észrevettek. Na mindegy, ezt stealthben nem sikerült megcsinálni. Visszadobtuk a fegyverét. Igen, most már így egy kicsit fluidabb a kombat. Meg tök jó, mert most már van valaki mögöttünk. Hát ez jó volt, nem tudom mit csináltam, de meghalt. Szóval most már tudunk olyat csinálni, hogy... Hogy csináltam? Hosszan kell nyomni? Igen. Tudunk ilyet csinálni. Bármelyik irányba gyakorlatilag. És szerintem ez tök menő. Investigate the Goblin Presence. Vagy hogy ejtik. A csodálatos angolommal. Mit kell találni? Vajon mit kell találni? Ilyen papírokat? Directly from Ranrock. Gondolom. Orders indicate that they're after something to do with names. What names? Oh. And why here? I will draw blood. Jönnek még. Imádom.
Imádom a kombatot a játékban. Én szívesen beszélnék veled, hogyha megállnál egy helybe. Mert azt kérje a játék, hogy beszéljek vele, de hát sétál is nem engedi. Hát jó, akkor sétálj! Nekem aztán mindegy. Menj, légy szabad! Professzor Fig, légy szabad! Csókolom, szia! Köszönöm szépen, hogy találkoztunk. A bejárathoz megy? Igen. Looks like we found the entrance. Igen, és most már tudok veled beszélni? Hello, itt állok melletted. Á. Akkor nem azt kérte, hogy beszéljek vele. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon, you can work on it back at the castle. Később megtanítja nekünk majd akkor az Alohomórát. Itt van egy láda. Mi investigate. Ja. With robes like that, it could be anyone. Someone was an avid reader. Valami leesett. I'm familiar with many of these titles. Kíváncsiak, hogy ilyet lehet? Nem lehet meggyújtani. Csésze. Welcome to Sanbakar's Tower. Mi? Ezt ki mondta? Itt nem tudok beniselni? Nem. Pedig muszáj lesz bemenni valahogy. Hello. Bombarda? Ja, még nincsen bombardám. Akkor izével beniselni? Nem enged. Elvileg oda kéne bemenni. Vagy nem? Na várjatok, most ezt nem értem. Hát... Biztos, hogy oda kell bemenni. Level 3. Azt írja, hogy nem lehet unlockolni. Ja, hello! Ja! Ő beszélt hozzánk. I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, szóval valamiért Ranrock meg a csatlósai tudnak erről, hogy itt valami van. Mert ugye az első ilyen próba az itt lett volna, és itt tele van ilyen goblinnal. Tehát valamit keresnek. I'll see you back in the map chamber. Meg kell találni a bejárat az első próbához.
Szerintem megtaláltuk. Revelio. The first trial. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Revelio. Le kell menni. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Ja igen, szóval van ilyen kapu, és ugye, hogyha bemegyünk a kapun, ott teljesen más van. Tehát valószínűleg úgy kell átmenni a hídon, hogy a kapun keresztül. Mert hogy úgy át tudunk menni. Viszont akkor egy teljesen más helyre kerülünk be. Revelio. És ott van is lent egy láda. Tehát, hogy itt lent... Hol lent? Mi van? Van lent egy láda, de csak akkor, hogyha átmegyünk itt. De... Nem innen jöttünk? Vagy ez most megint egy másik hely? Nem csak vakok voltunk. És akkor itt nem tudunk átmenni. Hát jó, a lényeg az, hogy tovább kell menni. Ja, meg van még egy láda. Revelio. Itt valami... Ja, jelzi, merre kell menni. More traces of ancient magic. Something must be different. Van még itt láda? Revelio. Megvan mi a baj? Az, hogy még a egyes szintű a Riveliónk. Szóval a lényeg az, hogy nyilvánvalóan teljesen más látunk itt, mint ott. Már nincs, csak fordítsuk meg. Igen. Tehát itt van egy plusz szoba. Revelio. Amúgy ez még mindig teljesen mindfuck nekem. Hoppá. Ja, hát őket már ismerjük. Tudjuk, hogy kik ezek. Wow. Imádom. Amikor a saját fegyverével fejbe vágjuk. Na, itt nincs elvileg semmi. Viszont itt lehet erre menni, meg lehet egyenesen menni. És valószínűleg erre kell menni. Mert itt van a lila a térképen.
Úgyhogy megnézzük, hogy itt mi van. What have the keepers planned for me? Egy láda. Csak egy láda. Más? Más nincs. Ugye még egyszer megnyomjuk. Semmi nem történik. Na jó. Akkor tovább. Lehet... Ott van egy láda középen. Lehet jobbra meg balra menni. Bal oldalt láda van. Aha. Pont erre kell jönni. Aha, és a szokásos kapu. Először is azt a ládát... wow. Közben itt van még egy láda. Majdnem leestünk. Hát, gondolom erre kell menni. Nem kell átmenni a kapun. Mert amúgy itt látunk valamit? Nem. Nem lehet. Na mindegy. Ó, harc. Wow. Nem csinált semmit a lefegyverző. Mindegy, meghalt. Imádom. Kár, hogy még csak ennyi spellünk van. Jó. Not making this easy on me. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Revelio. Itt van egy láda. Kapásból. Pedig van valamilyen ancient magic-es cucc. Aha. Így. Viszont azt a ládát, azt hogyan fogjuk... Ja, értem, szóval, hogyha... Aha. Átkerülünk a másik dimenzióba, akkor, amikor... Vagy... dimenzióba. Amikor ugye... megérintjük ezt a... kőzölgő valamit, most csak ilyen hétköznapi nyelven fogalmaztam. És akkor ott van a láda. Viszont itt van a... Na várjunk csak, hogyan fogjuk a hídon átvinni ezt a kis platformot? Ups. Az érdekes lesz. Mert hogy itt is van híd. Ó, fordítva kell bemenni a kapun. És akkor most át lehet, át lehet hozni. Oda néz.
Something must be different. És akkor most visszamegyünk. Így. Nem. Akkor így. Akkor föl tudunk menni itt. Ott. És akkor ide tudjuk húzni és tovább menni. Viszont láda nincs, de ott van a láda. Viszont oda hogyan fogunk menni? I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Jó van, ez nem érdekes, most a ládákkal nem foglalkozunk úgysem. I'll never get used to these floors. Wow. De durva. Expelliarmus! Levioso! Confringo! Expelliarmus! Levioso! Confringo! Hát jó. Még kettő kicsi? Most nagyon nagy kombat van. Ennyi emberrel még soha nem küzdöttünk, jaj. Megölte azét, a nagyobbikat a kisebbik, érted? Kész. Ugye az is az? Tök mindegy, meghalt. Kapta halt. Igen? Itt kell még valamit csinálni? Elvileg nem, tovább kell menni. Oda, viszont csak akkor fogjuk látni, gondolom, ugyanezt a fajta valamit, hogyha átmegyünk. De... Aha. Nem. Akkor... De végül is az ott van. Most lehet, hogy hülyeséget csináltam. Oda is lehet menni. Mikor nem tudom, mi az értelme, de ide is eljöttünk. Ja! Hopp, eltűnt. Most ilyenkor mi van? Jaj, jaj, itt valami nem jó. Most átjöttünk, de hát ugyanaz maradt. Ó. Oh. Most ezt nem értem igazán. De jó, előről kezdődik. Szóval az biztos, hogy át kell jönni ide. Akkor valószínűleg ide kell menni. Akkor nem. Ott van valami, ami lilán világít. Ja, tudom. Most kell ide menni. És akkor át tudok menni. Azaz.
Jó, megvan, és kész. Ott vagyunk. Megcsináltuk. Aha, ez meg már a kijárat. Még kaptunk pár Vigavert Potion-t. Ah, jó, ez volt az első trial. Ez a vége. Kaptunk még. Jaj, nem, akkor az viszont, ha ilyen sok Vigavert Potion kapunk, akkor azt tudjátok mi lesz. Úgy bizony. Boss fight, vagy valami hasonló. Dobál, amit... Jaj! Mindent dobálok nekik. Nincs már több. Ennyi volt. A Leviosa-t azt hiába nyomom. Pont időben. Ja, ezeket ki lehet lőni? Vagy nem értem. Vagy ők tudják. Várj, ezeket ki kell akkor? Nézzük meg. Lehet akkor kapunk valami achievementet? Már csak ez az egy van. Nem, szerintem ez csak ilyen látványelem. Ledobjuk. Azt hittem, hogy valami plusz kapunk, hogyha leverjük az összes tornyot. Igen, boss fight. Boss fight. És itt érdemes használni ezt. Destroy the orb as it's charging up. The make orb. Hoppá. Ja, azt. Aha, és azt izével, Leviosa-val kell, vagy gondolom olyan színű. Nem. A 3-ast akartam megnyomni. Nem jó. Ez az, megvan, megcsináltuk. Nem tudjuk már használni a Leviosa-t. De akkor így hogyan dodge-oljuk ki? Egyetlen egy sárga spellünk van csak, és ő csak sárga spellt használ. Megcsináljuk, nem érdekel. Tehát ezzel ki tudjuk ütni. De egyetlen egy sárga spellünk van.
Jó, amúgy szeretem az ilyeneket. Hogy koncentrálni kell. Ez mi volt? Itt nem kapcsoltam időben. Ez volt az. Ezt már a végén adja, gondolom, segítségként. Igen, ezt nem lehet kivédeni. Ezt nagyon jól nézett ki, basszus. Jó. Szóval ilyenek a boss fightok a Hogwarts Legacy-ba. Szerintem tök menő. Én adom. Maradt itt valami egyébként? Nem. Another pensive. Meg egy láda. Van még láda? Nope. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. Hoppá, miket tud a Choice. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. A fájdalom van az apjának is, hogy meg akarja szüntetni. To use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Szóval Choice apjának van fájdalma, és azt el akarja venni ő tőle, az Ancient Magic használatával, ugye? Aminek hát nem tudja senki a kimenetelét, hogy ha sikerülne mondjuk elvenni a fájdalmát, akkor mi lenne? Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here.
More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Pontosan. Az fog kivezetni téged. És visszaérkeztünk. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Hát ja, persze, láttuk őt. Pensive in Gringotts. Yeah. With Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above. Ja, hogy ez a... értem, Gringottban a bankban az a... az a... Yes. You will find a similar artifact in each trial. Hogy mondják ezeket? Safe? Vagy mi? Na mindegy, ahol bementünk ajtóba. Az Rackham professzornak a széfe volt. Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen Bocsánat, Percival traces of a Rackham, nem powerful professzor. dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from Na the most last elmondjuk, hogy mit pensive látunk a became merengőben. a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Yeah. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Sironával találkoztunk, hogy beszélt egy goblinnal, és hogy ő barátságosnak tűnik. Melyik goblinnal? Ennyire rövid távú a memóriám? Én nem emlékszem rá. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Fejleszteni is lehet ezt a Ancient Magic-emet. Beköszöntött az ősz. Read mail. Jé, itt is el lehet olvasni. Az olposztot. Bagoly postát. Mindjárt 16-osak leszünk. De már szerintem van talent pontunk. Igen. Egy darab. Mit akartam? Kor. És a Riveliót, vagy az nem itt van, de itt kell, hogy legyen. Csak valamiért 16-os, level 16-osnak kell lennünk. Akkor azt még nem nagyon költjük el, most egyenlőre semmire nem költünk.
mit kell csinálni most? Most egyelőre nincsen olyan költés, ami annyira szükséges. Meg tudjuk tanulni valamelyiket ezek közül. Egyébként szerintem a Glacius az jó lenne. Vagy Glacius. Glacius. Pop Balloons over Hogsmeade Station, meg Pop Balloons around Quidditch Pitch. Ezeket kell megcsinálni, és akkor megtanítja nekünk a Glacius dolgot, de közben elmegyünk Hogsmeade-be, és megnézzük itt a... Aha, itt van. Tehát van fejlesztés a seprünkre, csak nem tudom, nem jelezte, vagy én nem tudom. I should ask Sirona at the... About a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling up... 2 fő missionök is van. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Na, itt van broom upgrade. $1000 kerül. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Eladjuk azokat a cuccokat, amik nekünk amúgy nem kellenek. Ezeket nem tudjuk használni. Ezeket fölvesszük. Az a baj, hogy akkor meg azt el kell adni, amit levettünk. Half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Irondale that Miss Reyes has mastered. Irondale-nél van még egy ilyen verseny. Oh, you'll consider it, won't you? Hát persze. Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broom Flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Mit akartam? Inventory. És... nem inventory, gear. Felszerelni azt, ami jobb. Ezt nem tudjuk sajnos. Akkor egyenlőre ennyi. Vagyis, hogy mi? Ez nem volt rajtunk semmi. Jó, hát ez maradhat végül is. Ez meg elvileg ront a helyzeten, ez meg majd javít, úgyhogy ezt nem adjuk el. Most Imeldával kell beszélnünk, de az... De mi most nem azt kezdtük el, hello! Most a Glaciusnak a megtanulását kezdtük el, csak valamiért... valamiért... pedig itt is van, ja nem. Itt van Glacius. Hú, nagyon sok minden van egyébként, amit kell csinálni. Mert most akkor igazából el tudunk menni versenyezni is, hogy akkor még gyorsabb legyen. Ez annyira nem szükséges. Úgyhogy elmegyünk Glacius tanulni. Ez pedig azt jelenti, hogy ahhoz el kell menni... ide. Aha. És itt nincs valahol. Hát a legközelebb, ami van, az itt.
ki kell pukkantani pár ilyen lufit. A milyen állomás? Vonatállomás felett, meg a Quidditch pálya felett is. Ezt a kettőt kell megcsinálni. Aha, én már látom őket. Innen kezdődik valószínűleg. És itt van még lent egy. Ez az. Közben itt valahol hallottam csilingelést. Valahol. Itt valahol. Aha, itt. Ott itt lesz fönt. Aha. Jó, itt van. Meg itt van egy ilyen láda. A pénz az kell nekünk, főleg a fejlesztésre, ugye? Meg ami még biztosan, hogy van. Nem tudjuk használni a broomsticket. Miért nem tudjuk használni? Nem engedi használni a seprűt. Na most. Meg itt biztos, hogy van egy, arra emlékszem. Aha, itt. És tudja, hogy még van egy. Nem, nincsen. Akkor megyünk a Quidditch pályához. Az jó messze van. Lehet gyorsabb lett volna hopponálva. Aha, ott vannak. Hopp, itt valami volt. Hallottátok? Ott bent van. Ó, de az le van zárva. Mindegy. Itt van egy. Ott a másik. Aha. Hol a harmadik? Jaj. Nehéz megfordulni. Itt van még egy. Fönt még egy. És még egy darab. Ott. Szuper! Mehetünk Kogavához.
van nála bent egy láda. How did you get on with those tasks? Meg még egy, de az alhomórás. Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Hát a fagyasztó. Jaj. Rosszat nyomtunk. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Ezt a Glaciust, azt be is rakhatjuk egyébként úgyhogy hát nem tudom. Ide a következőre. Így. És akkor... ez hogy kéne? Egyelőre így. És akkor amit onnan elvettünk, azt ide rakjuk. Mert úgy akarom, hogy itt is piros, lila, sárga, piros legyen, meg itt is piros, lila, sárga, piros legyen. Tehát befagyasztó. És akkor ennyi. Gyakorlatilag. Akkor mi van még? Amit most tudunk, versenyezni most nem nagyon akarok. Vegyünk részt a Beast Class-en, nem? Ezt mondjuk nem szeretem, de mindegy, akkor legyen az. Vagy vannak ezek az assignmentek, mert akkor itt a dipúzót is megtanulnánk. Viszont ahhoz meg kell Focus Potion. Jó, a Beast Class-en végig megyünk. Az pont erre van. Ja, nem arra kell? Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Szóval hozzá kell adni ezt is. Hát most igazából ezt nem fogjuk használni, de... olyan hülyén működik ez az egész, és nem lehet visszarakni. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast? Meg kell etetni is.
Zseniális. Suppose the pellets taste like to Gerald. Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Hmm. Ezek micsodák? Macska? Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Miért húzta a bajszát? Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Hűha. Let's go. Szegény macska, vagy mi ez? Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your... Let's carry on. Meg kell fésülni. Ja, meg kell fésülni, meg kell etetni ezeket a knízelöket. Az összeset? Hát jó. Her Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment. Mit akarsz? Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first... Oh, oké. A játék az kifagyott. Én nem csináltam semmit, esküszöm. A játék az kifagyott. Mindjárt megvárjuk, míg újra tudjuk indítani, de valami nem tetszett neki. Mennyi? 186,3 órán van a játékban, és 186,3 órán keresztül egyszer sem fagyott ki, csak most. Mindjárt csak szinkronizál. Vagyis hát nem tudom mit csinál, de hogy nem tudom elindítani újból, mert azt írja, hogy fut. Most én nem tudom mit csináljak. Tényleg fut? Nem. Elvileg nem. Az a baj, félek, hogy nem mentette el. Ha most. Hát jó. Jó. Legalább ilyen is történt egyszer. Nem tudom, hogy mi nem tetszett neki.
Megnézzük, hogy elmentette, aztán maximum, hát akkor legyen ez a vége a streamnek. A játék is jelezte, hogy akkor most már ennyi elég. Csak kíváncsi vagyok, hogy hol mentette el. Remélem nem kell a legelejétől. Ott mentette el, hogy még egyszer meg kell csinálni ezt. Jó, még egyszer megcsináljuk ezt a küldetést, nem érdekel. Viszont átskippelem a párbeszédeket, mert most már ezt megnéztük. Kell a brush. Akkor azt a brush ide fogom rakni. I like to think it enriches his experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Éhes is, meg is kell etetni. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Kneazles in the farthest pen? This way. The Kneazles are over here. Na, igen. És akkor őket is meg kell etetni, meg kell fésülni. Viszont ezt átskippeljük, mert ezt már láttuk. Those two don't belong anywhere near this class. Akkor Coaches in training. Persephone was onto them instantly. így van. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Kneazles just as you did with Gerald. Meg kell etetni. The Kneazles really took to you. They know a good egg when they see one. És most reménykedjünk benne, hogy nem fog kifagyni a játék megint. Jól van, jelezte, hogy vége az órának. Itt vagyunk. Szívesen, csak kérlek, ne fogyasszál ki, jó? Oda megyek, csak ne fogyasszál ki. Várunk egy picit, jó? Így. Picit várunk. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Nagyon élveztük. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Jó, tehát igazából ismerjünk meg minél több ilyen állatkát. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say.
It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. Találkozni akar velünk az erdőben. Vajon miért? Very well. Lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you. Most az a baj, nem merem itt abba hagyni. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Félek, hogy nem menti el ez sem. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking? Holdkövek. It really is much better if I just show you. Don't worry. Hoppá, kicsit túl gyorsak voltunk. Getting in a bit of practice, are we? Stand back. Na. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Ez a... Introduce yourself to her. Úgy néz ki, mint csikócsőr amúgy. You must always show hippogriffs the proper courtesy Hippogriff. before you approach them. Most még egyszer? I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. Ja, meg kell ugyanúgy fésülni, meg megetetni. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Miért 10 évvel parafadugókkal etetjük meg az állatokat, azt viszont nem tudom. Hát jó, az egy élmény volt. So, what did you think of Highwing? Hát cuki. Brilliáns. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was... Szóval megmentette őt. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. Szóval vannak emberek, akik She seems to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howen, but on that I fear she's right. Bezárják, meg elrabolják az ilyen I see them every day. Állatokat. Lingering, talking to people. They're up to something. És így nem tudnak azzal mit csinálni. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Jó. Akkor megvan. És 16-osok is lettünk. Ami azt jelenti, hogy akkor a talentpontot el tudjuk osztani, hogy akkor
Mire akartuk elosztani? Ja igen, a Rivelliót. Rivellió, meg akkor... akkor legyen még egy slot, nem? De. És akkor annyi, hogy akkor itt lett még egy. Amit még egyelőre nem tudunk használni, vagy kihasználni, de ott van. Ja, na. Hát akkor innen folytatjuk, srácok.